Sziasztok gyerekek! Kaptam egy e-mailt az előbb a neten, a Vallásfilozófia fórumról, írt egy ismerősöm, és egy linket küldött, hogy nézzem meg a lélektv.hu oldalon dr. Daubner Béla, pszichológus, vagy pszichiáter előadását az önismeretről. És ahogy rápillantottam erre a linkre, erre az e-mailre, azt mondtam, hogy én ezt nem nézem meg. Ugyanis mi az, hogy önismeret? Mi az, hogy én? És akkor ugye elkezdtem gondolkodni, jó, hát az én, az a mindenség egy elhatárolt részével való teljes azonosság. Na most, hogyha valamivel azonos vagyok, akkor azon nincs megismerni való. Tehát eleve a kérdés fölvetés már egy ellentmondás, feloldhatatlan ellentmondás rejt magában, ugyanis ha valamit meg kell ismernem, azzal nem vagyok azonos. Na most, ha nem vagyok azonos vele, akkor ki a megismerő? Akkor a megismerő nem én vagyok. Akkor nézze meg az, aki kíváncsi én rám, és ott majd megismerhet engem, de én ismerem magam. Mert az én fogalma azt jelenti, hogy azonos vagyok magammal. Lehet persze erre is felmentést adni, és azt mondani, hogy ó, igen, de hát végül is az önismeret azt jelenti, hogy a megismerő nem ismeri teljesen önmagát, és bár azonos önmagával, de ezt nem ismeri teljesen, és így végül is fából vaskarika, de a megismerő is én vagyok, és a megismert is én vagyok. Ez már, ugye itt kezdődik valami nagy sántítás, nagy bicegés. A pszichiátria és a pszichológia ismeri az ego és a magasabb én fogalmát. Itt már még jobban bekerülünk a rekettyésbe, kezdődik a skizofrénia, mert akkor az ego is én vagyok, és a magasabb is én vagyok, hát a kettő ugyanaz, akkor megint mit kell megismernem? Miért hasítsam ketté magam egóra és magasabb ére, ha mind a kettő én vagyok? Na most lehet egy másik vonalon is felmentést adni, hogy a változással magyarázni, hogy az én az tulajdonképpen nem egy fix valami, tehát nem egy körülhatárolt része a mindenségnek, hanem körülhatárolt, de állandóan változó része a mindenségnek. Megismerem a magasabb énemet, a mindenségnek egy nagyobb szeletét, és utána azzá válok. Na most, hogyha ezt elfogadom, akkor pedig rádöbbenek arra, hogy folyamatosan változom. És amint megismertem a mindenségnek egy nagyobb szeletét, és azzal leszek azonos, és az lesz az énem, akkor ez tovább fog tágulni, és egy újabb önismeretre sarkalmaz, mert az énemet a mindenségnek egy még nagyobb szeletében fogom vélni, fölismerni. Na most, hogyha állandóan változom, akkor az önismeretemnek semmi értelme nincs, mert mire félig megismertem önmagam, addigra már nem az vagyok, és már is egy nagyobb tágulásra kell, a mindenség egy nagyobb szeletére kell összpontosítanom, és arra kell kitárnom a szememet. De még erre is lehet azt mondani, hogy jó, de hát addig tart a megismerés, míg a teljes mindenséget meg nem ismerem, és a teljes mindenséggel, Istennel az egységemet elmérem, és egynek érzem magam. Na de a mindenség állandóan változik. Az egyetlen állandóság benne a változás.
Na most, hogyha a mindenség állandóan változik, akkor a mindenség megismerhetetlen, és nagy valószínűséggel még Isten sem ismeri teljesen önmagát. Hát ha ő se ismeri önmagát, akkor én miért menjek el egy kurzusra, ahol önmagamat, azt ígérik, hogy önmagamat megismerhetem. Nem tudjuk, hogy kik vagyunk, gyerekek. Ez egy borzasztó dolog, de ezt el kell fogadni, és együtt kell tudni élni. Én az Arany Viktor vagyok, akit egy kis ócska fényképezőgép előtt mondja az okosságait, és páran rákattintanak, és a lelki problémái miatt, hogy a berekedés 2 hete köhög, és a saját démonai gyötrik, vagy az a magas szellem vagyok, akit valaki látott belőlem kilépni, és azt mondta, hogy majd elégett a jelenlétében. Én vagyok az, aki a bevásárlókosarát tömködést tolókocsiba tolja haza a cuccát, vagy pedig az, aki a felső szomszédasszonyát úgy meg tudta kezelni látatlanba, hogy érezte a műtéti sepphelyét, pedig azt sem tudtam, hogy hol volt a műtétje. És ugye tegnap este tartottunk távkezelést. Akkor most én vagyok, vagy pedig az a szellem vagyok, aki állítólag egy nagyon magas szellem, és nem lakik. Gyerekek, önismeret, főzzük meg az ebédet. Sziasztok, hello!